Mesélnél egy kicsit magadról, és arról, hogy mióta gazdálkodsz? Mutasd be kérlek a területet, amit a Polyex Kft-vel közös öntözési projekt érint. Láng Bence vagyok, elsősorban szaktanácsadó. A cégünk precíziós szaktanácsadással, talajtani szakértéssel foglalkozik, illetve van egy kutatócégünk is, ami pedig fenntartható talajhasználattal, precíziós gazdálkodással kapcsolatos kutatásokat valósít meg itthon, illetve külföldön is. Gazdálkodónak még nem hívom magam, ez egy tavalyi projekt, hogy tavaly kezdtük ezt a projektet. Ahol most vagyunk, ez egy 23 hektáros terület itt a Homokhátság északi részén. Ez egy humuszos homokkal jellemzett, igen leromlott szerkezetű, van egy eketalp rétegünk is, gyakorlatilag itt 30 centivel, tehát egy olyan konvencionális gazdálkodás alatt álló területről beszélünk, ami az elmúlt években, évtizedekben összegyűjtötte azt az összes talajbetegséget, amivel egyébként a Homokhátság jelentős része rendelkezik. A projektnek az is a célja elsősorban, hogy olyan technológiákat teszteljünk, amik a gazdálkodóknál vagy nehezen tesztelhetők, amiatt, hogy nagy a bekerülési vagy az indulási költsége, vagy annyira távol áll még a jelenlegi gondolkodástól, hogy nehezen tudnánk a gazdálkodóknál adoptálni. Tehát ilyen technológiákat próbálunk itt tesztelni, különböző részekre van osztva a terület, már mindenhol egy kicsit más módon valósul meg ez a dolog. Milyen öntözési rendszert választottál, és miért pont erre esett a választásod? Ugye, amikor átvettük ezt a területet, amikor először megnéztük, ez egy nyári nap volt, teljesen fel volt sülve. Látszott, hogy ahol nincsen növénytakarás, ott gyakorlatilag fújja a homokot. Szelvényeket megásva is látszik, hogy valahol 1 méter 10 cm mélyen van az eredeti talajfelszín. Tehát emiatt nagyon gyorsan melegszik, illetve emellett még ugye a szélnek is ki van téve, tehát gyorsan melegszik, nagyon gyorsan szárad a terület. Úgyhogy egy olyan öntözési technológiát próbáltunk keresni, ami lehetővé teszi, hogy a lehető legkevesebbet veszítsük abból a nedvességből, amit beleteszünk a talajba. Úgyhogy alapvetően a csepegtetőcső, amit alkalmazunk, hogy ez a talajba van fektetve. Tehát ez a subsurface irrigation technológia lett alkalmazva. Most itt, amiben elkezdtük alkalmazni, az elsősorban az ültetvény. Itt van egy ilyen agrárerdészeti céllal kialakított, vagy elindított gyümölcsültetvény, hogy egy kicsit szélesebbre vannak téve a sortávok, amiatt, hogy a sorok között majd később, miután a talajt egy kicsit rendbe tettük, majd el lehessen kezdeni különböző egyéb kultúrákat is termeszteni. De alapvetően most ez az öntözési technológia az ültetvény alá került be, és ezzel próbáljuk most jelenleg életben tartani ebben a 35 fokos hőségben ezt az ültetvényt. Mik voltak az elvárásaid az együttműködéssel kapcsolatban, és ezek eddig mennyire teljesültek? Tehát, amikor átvettük a területet, gyakorlatilag volt egy szivattyú teljesítményünk, és erre kellett rátervezni egy rendszert. Ezzel én nem foglalkozok, nem is értek hozzá, tehát az elvárás az volt a Polyex felé, hogy tervezze meg nekem azt a rendszert, ami stabilan működik, és hosszú távon fog nekem működni. Tehát méretezze be, milyen csövekre, milyen gerincekre, illetve milyen csepegtető csövekre, testekre van szükségem ahhoz, hogy ez hosszú távon tudjon stabilan működni. Mert ugye itt azért a nagy melegben, hogyha kimarad egy pár nap öntözés, akkor azért ezen a homokon nagyon gyorsan el tudjuk veszíteni a kultúrnövényeinket. Ebben egyébként maximális támogatást kaptam, tehát hogy miután biztosítottam ezeket az alapparamétereket, utána a Polyex teljesen megtervezte nekem a rendszertervet, készen adta át listával, hogy milyen elemekre van szükségem ahhoz, hogy ezt meg tudjam valósítani, illetve később, amit én még elvártam, az egy műszaki segítségnyújtás a helyszínen. Ugye először csináltunk ilyet, tehát hogy mindenképpen a kollégák ránézzenek és ellenőrizzék, hogy az a megfelelően van-e bekötve. Fontos szempont volt számodra, hogy ne csak egy terméket, hanem egy komplex működő megoldást kapj, ami magában foglalja a szakmai támogatást is? Mindenképpen, tehát mindenképpen első kivitelezés volt, nem csináltunk még ilyet, nem is nagyon van benne gyakorlat, tapasztalat a környezetünkben, tehát hogy mindenképpen számítottam egy erős szakmai támogatásra, mert anélkül azért lehetnek buktatói. Előnyt jelentett, hogy egy helyről be tudtál szerezni mindent az öntözőrendszerhez? Természetesen, tehát hogyha most nekem utána kell szaladgálni, főleg, hogy ugye későn vettük át a területet, el lett telepítve viszonylag koratavasszal, vagy inkább még télen az ültetvény, tehát nagyon gyorsan kellett nekem mellé öntözést varázsolni. Ehhez az kellett, hogy
hogy mindent promptul, gyorsan, tervezéstől egészen a leszállításig ezt mind megkapjak, meg is valósult, gyakorlatilag, hogyha szivattyú problémáink nem lennének, akkor teljesen stabilan tudnánk működni. Spórol neked időt vagy pénzt ez a rendszer? És ha igen, hogyan? Hát nyilván időt is spórol, az többek között amiatt, hogy a rendszert úgy akarjuk kialakítani, hogy teljesen automatizálható legyen. Tehát itt a következő kivitelezési szakaszban majd talajszondák is lekerülnek, illetve a mágnesseleppel akarjuk táveléréssel irányítani az egészet. Tehát, hogy ilyen szempontból mindenképpen, mert mi még nem itt vagyunk, tehát, hogy nem vagyunk területen belül, még egy kicsit távolabbról kell megvalósítanunk az öntözést. Ilyen szempontból ez egy nagyon nagy segítség, hogy tudjuk teljesen automatizálni, illetve távolról felügyelni. Pénzben ugye az, hogy nem a felszínt öntözzük, tehát hogyha most megnéznénk ezt a homokot, ha lenne nálunk hőmérő, szerintem ahol nincs rajta mulcsréteg, vagy nincs rajta növénytakaró, ott azért szerintem erősen 60-70 fok környékén lehet. Ha én ezt most elkezdem öntözni, ennek a nagy része azért a levegőbe távozna. Tehát, hogy biztos, hogy még ezt nem számítottuk ki, tehát nem tudok exakt számokat mondani, de egyértelműen kisebb vízfelhasználással tudunk operálni. Eleve ültetvény alatt van, tehát 20 cm mélyről kezdünk öntözni, tehát sokkal közelebb vagyunk a gyökerekhez, nincs akkora veszteség, tehát sokkal hatékonyabb a vízfelhasználásunk. Számítasz arra, hogyha a működés során valamilyen probléma adódik, akkor a Polyex mérnökeihez fordulhatsz? Persze, 0-24-ben, ha valami baj van, akkor nyilván oda csörök. Nem, persze, hogyha valami probléma van, akkor minek után még abban sincs tapasztalat, hogy hogyan tudjuk megkeresni mondjuk az esetleges hibákat, itt mindenképpen számítok rá. Van egy-két ismerős, akinek már ilyen technológiája, ők azt mondták, hogy ezek azért problémamentesen elüzemelnek, van, akinek már 5-10 éve működik, de ugye alapvetően ez egy ökogazdálkodásban lévő terület, ráadásul ultrasekély művelést tervezünk az ültetvényben, vagy a sorok között. Tehát számítunk arra, hogy viszonylag nagyobb rákcsaló populáció mellett kell majd ezt üzemeltetnünk, úgyhogy majd itt mindenképpen szeretnénk segítséget kapni, hogy tudjuk azonosítani a hibákat, esetleges eltömődéseket vagy lukakat persze. Tervezitek, hogy a jövőben más területeken is bevezettek precíziós öntözést? Ez most az első szakasz gyakorlatilag, hogy el tudjunk indulni, de már a gerinceket úgy tettük le, hogy ezt tudjuk majd növelni. Most teszteljük a rendszert, és a jövőben fog bővülni ez az ültetvényállomány is gyakorlatilag, illetve lesz egy kertészeti rész, ahol majd szintén egyes részeken ezt a technológiát szeretnénk alkalmazni. Tehát az alapfeltételeket úgy alakítottuk ki, hogy bármikor tudunk bővülni. Már maga a csőfektetést is mi valósítottuk meg, tehát a csepegtetőcső behúzását, egy egyszerű talajlazító mögé szerelt csőbehúzóval, tehát alapvetően igen, saját magunk tudjuk bármikor kivitelezni az újabb szakaszoknak vagy területegységeknek a kivitelezését. Ha a jövőben terveztek új rendszer kiépítését, esetleg pályázaton indulni, számítasz-e ismét a Polyex szakembereinek a segítségére? Mindenképpen most is folyamatban van már az első bővülés, tehát ott már megkaptam a terveket, gyakorlatilag azt is ősszel szeretnénk ott is az ültetvényt már eltelepíteni, tehát hogy mindenképpen számítok rájuk. Tényleg nekünk közel is vannak, ugye, tehát a Kecskeméti központ azért nekünk nagyon közel van, hogyha valami hiányzik, vagy valamiből több kell, akkor egy pillanat alatt el tudom érni a termékeket. Meg most is az új tervet, ezt gyorsan megkaptuk, gyakorlatilag el tudunk kezdeni kivitelezni viszonylag rövid időn belül.